Jó estét kívánok mindenkinek! Kedves és tisztelt megjelentek a Magyar Művészeti Akadémia irodalmi tagozatának élő folyóirat sorozatára jöttünk össze, és ebből az alkalomból vendégként köszönhetjük körünkben a Kortárs című folyóiratot. Kortársról azt mondhatnám el, hogy az egyik legrégebbi, legpatinásabb és az egyik legjobb magyar folyóirat, a gazdag magyar folyóirat kultúra palettáján, és amikor azt mondom, hogy az egyik legjobb, legkiemelkedőbb, akkor higgyék el, szívesen mondanám azt, hogy a legjobb, de attól tartok, lesznek, vagy lennének, akik nem tetszésüket nyilvánítanák. Tehát szeretettel köszöntöm a Kortárs folyóirat szerkesztőségét, főszerkesztőjét, Timár Attilát, akinek hamarosan átadom a szót, és be fogja mutatni a csapatot, be fogja mutatni magát a folyóiratot, röviden felvázolja a kortárs történetét, és annyiban rendkívüli még ez a mai alkalom, ez a mai est, hogy nem jöttek zenészek, nincsenek zenészek, akik hát egy kis zenei aláfestéssel oldanák a hangulatot, de én azt gondolom, hogy ez a hangulat jól fog alakulni, nem lesz benne semmiféle feszültség. Köszönöm szépen, és akkor kedves Attila, átadom a szót. Köszönjük szépen. Ahogy a László bemutatott minket, igen, csapatba jöttünk, és ez talán az egyik legfontosabb jellemzője a kortársnak, hogy próbálunk mindig csapatban sokan együtt dolgozni. Ha egyik legjobb folyóirat, ezt én teljesen elfogadom, én is így gondolom, egyik legnagyobb, az biztos, sőt, talán a legnagyobb, és talán még azt is hozzátehetjük, hogy a legterjedelmesebb, tehát hogy itt a csapatra azért is szükség van, mert hónapról hónapra ezt a több mint 8 évet megszerkeszteni, kiadni, ehhez igen sok munka kell, és ezt csak csapatba tudjuk megcsinálni, egy viszonylag nagy csapatba. Én majdnem azt is megmerném kockáztatni egyébként, hogy a Kortársnak van a legnagyobb szerkesztősége az országban, létszám tekintetében. De, és a másik, ami miatt itt minden mutatom be a többieket, hogy a csapat szellem, vagy hogy is mondjam, a csapat jellegzetesség az abban is megnyilvánul, hogy amikor szépírókat kértünk felolvasni, és gondolkodtam, hogy kik jöjjenek, hát most túl nyilván azok jöttek, akikkel nagyon jóba vagyok, ez mindig így szokott történni, de olyan emberek, akik a Kortársnak a szerkesztői is voltak. Tehát, hogy egy csapat munkába beletartozik az is, hogy mindenki ír, sokat ír, akár szépíróként is ír, és olyan, aki régebben szerkesztett, most csak megjelenik, nyilván vannak, akik most megjelennek is régen, és később majd szerkeszteni is fognak. Tehát gyakorlatilag én úgy tudom elképzelni a kortársban való munkát, mint egy nagy közösségi alkotást, ahol a szerkesztők is részben szinte szerzőként, alkotóként is részt vesznek ebbe. Hogy a történetről szóljunk egy picit, 1957. szeptemberében indult az Írószövetség lapjaként, meg volt ugye a maga hosszú története egészen mondjuk a rendszerváltásig, utána átalakult minden az irodalomban, 1990 után Kispintér Imre lett a főszerkesztő, és ő volt egy meghatározó egyénisége 2010-ig. Ekkor megint nagyon sok minden történt irodalmi, kulturális és művészeti életünkben, és 2011-től működik az a szerkesztőség, aki azóta vitte tovább az ügyeket, és ami ránk talán legjobban jellemző, hogy folyamatosan próbálunk megújulni. Ez vagy sikerül, vagy nem, legalábbis kifelé vagy látszik, vagy nem, de kétségtelen, hogy próbálunk folyamatosan megújulni, mert hogy állandóan olyan kihívásokkal nézünk szembe, amik valahogy hirtelen ránk köszöntenek. De hogy a bemutatásnak is eleget tegyek, mellettem Ács Margit ül, a Kortárs korábbi tanulmány rovat vezetője, szerkesztője, egyébként pedig szépíró, MMA tagja. Zalán Tibor költő, szintén a Kortárs korábbi szerkesztője, MMA tagja. Mellette ül Dobry Imre, a Kortárs online vezető szerkesztője. Itt ez azért lesz fontos, mert egy adott ponton kitérünk az online világra is, és beszélni kell arról, hogy hogyan tud létezni ma egy irodalmi folyóirat, és a tőlem leginkább a másik oldalon elhelyezkedő pozícióban most Pécsi Györgyi
a mostani szerkesztő, tulajdonképpen versszerkesztő és mindenféle rovat szerkesztője, ő is az MMA tagja, sőt most régóta elnökségi tag is vagy, tehát hogy így ide a vendéglátóinkhoz is kötődsz. De rögtön nézek tovább, ha már itt tartunk, bár a kamerák ugye nem fogják tudni venni, de itt van Novotny Tihamér, a képzőművészeti szerkesztőnk, aki szintén a szerkesztőség tagja, Sturm László, aki korábban kritika rovatért volt felelős, most ő is mindenért felelős, ő is a szerkesztőség tagja. Itt van Túr Judit is, aki szintén a szerkesztőségünk tagja, és még ott van Bornemisza Ádámot látom, aki az olvasó-szerkesztői feladatokat látja el. Már ebből is látszik, hogy ez valóban egy kiterjedt szerkesztőség, sokan vagyunk. Amikor kérdezték, hogy mi legyen a címe ennek a mai estének, akkor gondolkodtam én is, és ezt a változó kultúrát érzem az egyik legfontosabb mondjuk metaforának, vagy akár helyzetleírásnak, mert hogy én azt érzem, hogy minden változik körülöttünk, kulturális, művészeti szempontból is, és például egy új kihívás, hogy hogyan tudunk reagálni arra, hogy olvassák a folyóiratot, megnézzék a lapot, tudomást vegyenek róla, és ebben az újdonság az leginkább az, hogy a hagyományos papíralapú kultúrából és művészi világból egyre jobban áthelyeződik a hangsúly az online világra. Ezt ennek én egyrészt nem örülök, nem is tetszik, szívesen tiltakoznék is ellene, csak nincsen nagyon hol. És ezzel nekünk is valami módon számot kell vetni. Egy viszonylag nagyon egyszerű megoldás volt, hogy persze a kortársnak minden lapszáma megtalálható, minden print lapszám megtalálható online világban is. Feltesszük, meg lehet nézni, mindent el lehet olvasni ott is. De ezen túlmenően is látjuk azt, hogy manapság egyre inkább az olyan jellemzők, mint hogy kattintásszám, like, olvasottságszám, ez fontossá válik, vagy legalábbis megkerülhetetlenné válik, ami azt jelenti, hogy az online térbe, ebbe az online világba, amit azért alapvetően nem annyira szeretünk, vagy legalábbis csak próbálgatunk, valahol ott kell lenni. Mert aki nincsen ott, azt egyszerűen nem veszik észre. Nem veszik észre azok, akik a kultúrát befogadják, és itt gondolkodtam, hogy milyen példát hozzak, és ha már a zene fölmerült, amit hát valóban nem hoztunk, hozhatunk volna, de végül is nem hoztunk, de egy zenei példát azért idehozok, hogy azért azon nagyon elgondolkodtam, és ez valószínűleg egy olyasmi példa lesz, ami lehet, hogy kicsit felborzolja a hátán a szőrt, aki nézi majd a videót, hogy itt volt ez az Azaria koncert, amiről nagyon sokan tudnak, lehet, hogy van, aki nem tudja pontosan, miről van szó. Nagy reklámmal felfújták, hogy már ősszel elkelt 150 000 jegy Azaria nevű énekes 3 koncertjére a Puskás arénába. Ez ugye eddig a legnagyobb ilyen szuperkoncert volt Magyarországon, ahol ennyi jegyet eladnak. Hát én eddig semmit nem hallottam tőle, akkor meghallgattam 2 számot, és nem az én világom. Most ugye megvolt a koncert, és tele van minden azzal, hogy oké, ez volt a legjobb koncert Magyarországon, ilyet nem is láttunk még. És akkor belenéztem egy-két videóba, hogy ez most tényleg, mert az is lehet, hogy én nem vagyok elég kortárs, nem tudok eléggé lépést tartani a kultúrával. És megnéztem, és csak azért, mert úgy is tudom, hogy nyilvános lesz a videó, maga totál középszer. Tehát, hogy ezt persze én állítom most, és ezzel én vállalom a felelősséget, de beszéltem zenészekkel is, akik viszonylag komolyabb zenészek. Na most mi következik ebből? Ugye következik ebből, hogy látszik a videókon, hogy a közönség tombol. A számok jelentős részét ő énekli el, nem az énekes, tehát magyarul 3 estén 50 000 ember kívülről fújta a szöveget. Most itt nem arra akarok utalni, hogy vajon az 50 000-ből hány olvasta a kortársat, mert azért ez is lehetne egy arányszám például. De inkább az, hogy a zene és hangtechnika és a látványtechnika első osztály volt, ez nyilván egy befektetés, jól megvásárolható dolog. A művészi produkciót én mondom a közepesnek ítélem, de valamit mégiscsak tudhatott, mert az 50 000 ember az 50 000 ember, és végighallgatva kifejez valamilyen olyan közérzést, egy olyan nyelven és egy olyan formában, amire ennyi ember felbuzdul. De és azt kell ebben lássuk, vagy amit fontosnak érzek, hogy de ez az 50 000 embernek már a kifejezett valami közérzés lesz a fontos, nem pedig a művészi megformálás. És ezzel kell valami módon nekünk számot vetni, vagy nekünk is számot vetni, hogyha errefele mozdul el
a közízlés, a befogadók általános mondjuk szokása, a befogadási modellje, akkor ez ellen mi mit tudunk tenni? Mert nyilván ez ellen már csak ellene lehet tenni, ez sem igazodni nem lehet, sem hozzájárulni nem lehet. És tulajdonképpen a kortárs jelen pillanatban ugye egy ilyen kis hajóként hát halad, úszik előre ebben a nagy vízben, ahol ugye ilyen jelenségek is felbukkannak, mint nem tudom, Scylla Charybdis, vagy egyebek, mint a Azaria, ahol meg kéne találni azt, hogy tudunk egyszerre értéket felmutatni, de hogy tudjuk egyszerre oda vezetni a közönséget, hogy ezt is be tudja fogadni, hogy sarkosabban fogalmazzak, ezt is megértse. Ezt is érezze, vagy értse, hogy mi ennek a lényege. Tehát, hogy nem csak az a jó, hogyha valaki a vele hasonló, vagy a benne megfogalmazódó érzéseket viszonylag egy ilyen egyszerűbb nyelvi formában és kicsit parlandó stílusban előadja, hanem ennek nagyon sok megformálási lehetősége van, és kétségtelen, hogy ezen a hatalmas tengeren próbáljuk a magunk bárkáját előrevinni, mivel hát például egyrészt mi is próbáljuk az összművészetiséget, a zenét nem tudjuk csempészni a labba, de a képzőművészetet igen, tehát azért az nagyon fontos számunkra, hogy minden egyes lapszámban komoly képzőművészeti anyag van, egy-egy művésznek komoly reprodukciós anyaga, melléklete, ez fontos a képzőművészek számára is, ez ugye mindig Tihamér érdeme minden egyes lapszámba. Aztán próbáljuk azzal is, hogy nagyon szélesen nyitottuk természetes módon a szerzők, hát tulajdonképpen körét, egyrészt életkorilag is, most éppen 2 idősebb, mert szerkesztésben is részt vett tagunk van itt, de a nagyon fiatalokra is általában kíváncsiak vagyunk, és vannak olyan alkotásaik, amik nem annyira kiérleltek, nem annyira kiforrottak. Látjuk, hogy nem biztos, hogy veletek bármilyen módon, vagy marával bármilyen módon párhuzamba állítható, de közölni kell, mert meg kell adni neki a lehetőséget, hát ha most kap egy impulzust, hogy elkezdjen és pályára lépjen. Hogyha egyszer a kortársba beléphet, kap valami olyan inspirációt, hogy oké, ezzel neki érdemes foglalkozni, amellett, hogy nyilván persze aztán tucatjával vannak, akiket nem tudunk közölni. És próbálkozunk még azzal, hogy ilyen nagyobb blokkokat építünk be a kortársba, olyanokat, amik szerintem a kultúránk részei, nem illeszkednek esetleg a hagyományos kortárs szerkezetbe. Ilyen volt például tavaly szeptemberben az asztali szerepjáték szám, ahol magával ezzel a műfajjal foglalkoztunk. Aztán kicsit hagyományosabb a Vörösmarty szám például, ahol nagyon fontos Vörösmarty tanulmányokat közöltünk, aminek az volt a lényeg, hogy mindegyik más nézőpontból közelítsen Vörösmartyhoz. Van, aki az éghajlatváltozások miatt, volt az egyik, ami a korabeli kéménysebrési szokásokból eredeztetve vezetett le filológiai tanulságokat. Tehát ez is fontos, hogy lássa mindenki, aki a kortársat kezébe veszi, hogy irodalomot is nagyon sokféleképpen lehet olvasni, nagyon sokféleképpen lehet megközelíteni. Most májusban, a májusi számunkban a ponyvát emeltük középpontba, tehát hogy miért fontos, mit lehet kezdeni azzal, hogy ponyva irodalom régebben a 19. században, vagy most a 20. században. Lesz most is ősszel majd ugyanúgy egy játékos számunk, szerepjátékos számunk, hiszen például én is el vagyok maradva, hogy ez a szerepjáték és az asztali szerepjáték, vagy asztali társaság olyan reneszánszokat élik, hogy a kortárs olvasónak 100-szorosa az, aki ilyeneket rendszeresen játszik, mint megtudtam. Én nem, de van ilyen, tehát hogy erre is figyelnünk kell. Tulajdonképpen itt nagyjából be is fejezem azt a részt, amivel a kortárs mostani törekvéseimet be akartam volna mutatni, mert egy picit hagynék időt arra, hogy megkérdezzem, hogy a többiek, Györgyi, Imre, de nyilván Tibor Mara, hogyan látják ezt a problémát, hogy hogyan tudunk megküzdeni ezzel a nagyon erős kulturális váltással. Mi mindannyian, most itt hirtelen húzok egy ilyen közös nevezőt magunk köré, akik egy régebbi értékvilág, régebbi értékrendszer alapján próbálnánk elképzelni a kultúrát. Ha van erre valakinek ötlete, vagy akár saját személyes vélemény, ezt nagyon szívesen meghallgatom, a jó tanácsokat meg pláne, és akkor beépítjük a kortárs szerkesztőségébe, mert egyébként erről nagyjából minden héten szerdán szoktunk beszélgetni. Györgyi, te hogy látod, hogy nehogy már csak én legyek én ilyen... Igen, jó estét kívánok, én is tisztelettel köszöntöm a jelenlévőket, és köszönöm Vári Fábián Lászlónak, hogy lehetőséget adott a kortársnak, hogy bemutatkozzon itt az akadémián. Nos, hát úgy van, ahogy főszerkesztő úr, Attila
mondja. Minden alkalommal ezen rágódunk, hogy lehetne kilépni, hogy lehetne olvasókat meggyőzni, bevonzani a kortárs körébe. Nem nagyon látok erre túl sok esélyt. Én egy ilyen hót konzervatív ember vagyok, nekem mindig összeugrik egy picit a gyomrom, hogyha a kortársra gondolok. Arra ugyanis, hogy 1957-ben indult, és mindvégig ebben a 70 évben azért vezető lap volt a kortárs, és bizonyos dolgokat nem engedhet meg magának a kortárs akkor se, hogyha netán népszerűbb lesz, vagy olvasottabb lesz. Nagyon kevés és nagyon zsugorodik azoknak a fórumoknak a aránya és száma, amelyek következetesek abban, hogy az értékből nem engednek. És a konzervatív, vagy jobb oldal, vagy nem tudom milyen oldal szerint a kortársnak is kutya kötelessége, hogy ezekből az értékekből ne engedjen. Tehát nem tehetünk, nem mondhatunk le arról, hogy a legjobb szerzőket ne közölnénk, folyamatosan ne keresnénk. Hadd mondjam meg, hogy állandó szerzőnk Ág István, Oravec Imre, irodalomtörténész, Marnó János, Zalán Tibor, Rács Margit, a jelenlévőket is mondva, irodalomtörténészek. Nagyon komoly a tanulmányrovatunk, Márkus Béla, Gróf Gáspár, és sorolhatnám, hogy ki mindenki, ami másút nem kapható és nem található meg. Jó, a kritika rovatunk, a versekkel van mindig ugye probléma, hogy Attila is említette. Én a múltkor kiszámoltam, hogy körülbelül ez a 15 éves kortárs pályafutásom alatt alsó hangon 3000 költőt utasítottam vissza, és ez ugye, aki költő szeretne lenni, csak egy töredéke, mert tudják, hogy a kortárs ott elég nehéz bekerülni. Inkább azt tapasztalom, hogy ami elkeserít, hogy az irodalomnak az érték szemlélete párolog el lassan. Tehát, hogy mi a vers, az nem csak az, hogy szomorú vagyok, és akkor megiszok egy fröccsöt, vagy egy kólát, vagy akármit, és akkor kijön belőlem egy impulzus, és azt leírom is, hogy ez vers. Tehát, hogy gondolkodás nélkül elküldik ezeket az első érzelmi reflexiókat, és ettől és nem gondolja, hogy ez valóban beleillik-e abba a sorba, ami úgy kezdődik, hogy Janus Pannonius, vagy Ó Magyar Mária síralom, hogy valamit hozzá kell tenni, valami plusz kell adni, vagy hogy a kortárs világirodalomból próbálna valami mintát, példát. A prózairatnál ugyanezt látom sajnos a nagyon sok esetben fiataloknál, hogy van egy történet, hallott valamit, vagy megért valamit, és azt leírja, mint egy jó iskolai fogalmazás. Hát ez nem irodalom, és ezzel küzdünk inkább. Nekem ez a legnagyobb gondom, hogy valóban az irodalmi értéktudatot valamilyen módon, akár barátságtalanul is, de fönn kell tartani. Többiek. Köszönöm szépen. Szeretettel üdvözlök én is mindenkit. Én másik szempontot vetnék fel most az online oldaláról, mert hát én a kortárs online-ért felelek, illetve ennek vagyok a vezető szerkesztője, és ott azzal a dilemmával szembesülünk, hogy miközben van egy óriási értékarchívum a kortársban, és van rengeteg olyan kritikusunk, aki akár a kortárs online-nak is küld különböző írásokat, hogyan tudjuk megteremteni annak az értelmes beszédnek a terét, amihez megtaláljuk az olvasókat. Mert feltesszük, hogy van néhány ezer olyan olvasó, aki érdeklődik a kultúra iránt Magyarországon, vagy akár egy elkötelezett kultúrafogyasztó Magyarországon. Vajon az online-ban, ahol teljesen mások az olvasói szokások, mi meg tudjuk azt őrizni, hogy egy értelmes, értékes, átgondolt beszédet közlünk. Nagyon egyszerűen ez technikailag például úgy néz ki, hogy az online tér alapvetően preferálja a rövid, frappáns, gyors megszólalásokat. Sőt, a különböző kereső algoritmusok is általában nagyon díjazzák a gyorsaságot. Úgyhogy gyorsan tudunk reagálni különböző eseményekre, vagy akár megjelenésekre, egy filmbemutatóra, bármire. Mi viszont ezzel nem tudunk, és nem is szeretnénk versenyezni. Ugye ez egy nagyon-nagyon más versenypálya. Igazából számunkra az a kihívás, hogy hogyan tudunk átgondoltan, mondjuk széles kontextusokban bemutatni kulturális jelenségeket, művészeti produktumokat,
különböző szerzőket, kortársnak régebbi új szerzőit, vagy egyáltalán azokat az értékeket, amiket fontosnak gondolunk, és hogyan tudjuk ezt eljuttatni az olvasóhoz. A nyomtatott lapszám esetében ez egy viszonylag egyszerű dolog, a nyomtatott lapszámra elő lehet fizetni, vagy meg lehet vásárolni az újságosnál, könyvesboltban. Ezt általában nem teszik meg az emberek, vagy nagyon kevesen. Nagyon kevés fogy. Tehát, hogy ilyen értelemben ugye ez a közönség, a mondjuk így fizető közönség, ez minimális. Az onlineban viszont sokkal nagyobb, tehát ott egy több tízezres közönségről beszéltünk, akit elérünk. Vajon viszont elérjük-e valóban a kultúra iránt elkötelezetten érdeklődő olvasókat? És ezért próbáljuk az online-t is egy picit sokszínűsíteni abban az értelemben, hogy az online része az kritikai oldalként működik, más anyagokat közlünk, mint amit a nyomtatott kortárs folyóiratban, tehát például nem közlünk szépirodalmat, viszont a folyóirattól ugyancsak eltérően mi a többi művészeti ágból is közlünk különböző írásokat. Most kiraktam itt más logóval és másfajta grafikai háttérrel is működik az online rész. De nyilván, mert hát az online felületeken teljesen máshogy létezik, és optimalizálni kellett nekünk a mobilra és mindenféle más különböző eszközökre is a kortárs online-t, hogy mindenhol mindenkit elérjük, vagy hát legalábbis a legszélesebb közönséget. Tehát itt az online-ban mi közlünk nem csak irodalmi és képzőművészeti, hanem zenei, filmekről szóló, illetve hát itt vannak a rovataink, színházi cikkeket is, kritikákat, interjúkat, esszéket leginkább. És például ugye ugyancsak a Cybertext online játékok, ami meg is jelent, vagy jelentek meg írások erről a nyomtatott kortársban is, ilyen elemző tanulmányokat is közlünk. Az alapelvünk az, hogy akármiről mi szólhatunk, arról próbáljunk meg egy olyan széles kontextusban és egy olyan értékek mentén szólni, hogy ez közvetítsen egy értéket. Tehát például mondjuk egy videójátékról, annak művészeti oldaláról, például mondjuk a trauma szimbolika megjelenéséről különböző összetett videójátékokban lehet értelmesen és nagyon-nagyon átgondoltan beszélni. A kihívás az, hogy megtaláljuk-e azt az olvasót, akit ez érdekel. Nyilván a közösségi médiában is mindenhol máshol próbálkozunk elérni az olvasókat, az megint egy másik téma, és messzire vezetne, hogy a közösségi média az nem valódi olvasottság, és ez valójában nem tükröződik a mi tényleges cikkeinknek az olvasottságában, hogy ott milyen lájkokat és milyen hozzászólásokat kapunk, de mégis el tudjuk érni azokat a különböző kultúra fogyasztó rétegeket, akik feltételezésük szerint érdeklődhetnek ezek iránt a témák iránt. Például egy operakritika iránt. Nyilván az egyfajta réteg. Valószínűleg az a réteg nem fedi a videójátékos réteget. Bár lehet, ez is előfordulhat, de nagy valószínűséggel nem. Vagy például közünk egy cikket, nem tudom, világvége filmekről, mert arról is lehet egy műfaji kontextusban nagyon érdekes dolgokat mondani. Világvége filmek iránt érdeklődő olvasóink valószínűleg a kortárs költészet iránt talán nem annyira fogékonyak, de ez is lehetséges. Tehát átfedések vannak, de azt tapasztaljuk, hogy a legkülönbözőbb műfajokban, vagy legkülönböző műfajokról, vagy különböző művészeti ágakról közünk cikkeket, akkor azért azok nagyon más olvasói közönséget érnek el. Ezért aztán az onlineban, most meg is mutatom, bocsánat, következő kép. Itt a következő kép. Egy picit ilyen kaleidoszkóp-szerűvé válik az online-unk, ilyen csempeszerűvé, mert hogy nem teljesen véletlenszerűen természetesen, de nem előre átgondolt tematika mentén jelenítünk meg a legkülönbözőbb témákról cikkeket, mert hogy azt vettük észre, hogy a kortárs online fogyasztói, ugye ők egy havilappal ellentétben, ők bele-bele kapnak az online-ba, és ahogy az közösségi média felületeken vagy itt-ott véletlenszerűen kattintanak rá cikkekre. Tehát valójában ott nem mint folyóiratot olvasnak minket, hanem mint egy cikktárat, egy cikk archívumot. Ehhez meg kell jegyeznem, hogy amúgy a kortársnak ugye a művészeti archívuma is elképesztően gazdag. Tehát van egy olyan online galéria itt a kortárs folyóirat művészeti archívumából fönn az interneten, ami megint csak egy döbbenetes érték, és akkor ezt is mindig az online felületen, mindig az éppen aktuális havi művészeti cikket, azt közöljük ugye párhuzamosan, hogy más olvasókat is megszólítsunk. Tehát itt
egyszerre épül egy elképesztően gazdag archívum, ami mindig elérhető, és nagyon büszkék vagyunk rá, hogy előveszünk időnként régebbi cikkeket, és egy 10 évvel ezelőtti online cikk az ugyanúgy érvényes tud lenni ma is, mint volt 10 évvel ezelőtt. Tehát hála Istennek az online cikkeink is kevéssé avulnak, mert az értékes megszólalás és az értelmes beszéd az reményeink szerint az nem avul olyan gyorsan. És ezáltal is fel tudunk mutatni valami nagyon fontosat. Csak vajon megtaláljuk-e az olvasót? Ez a nagy kérdés. És a következő az majd az lesz, hogy az olvasót elkötelezett olvasóvá tudjuk-e tenni irántunk, vagyis a kortárs iránt. Tibor, te az online világban is aktív vagy, a Facebook bejegyzésedet mindig látom az utazásokról például. Az egy más dolog, nekem nincs írói oldalom, és nem is lesz meg valami, nem idegenkedem tőle. Tehát nekem az a reklámfelületem, tehát én ott tudok érintkezni a potenciális, vagy létező olvasóimmal. Azt mondtad az elején, hoztad ezt az Azaria nevű média szerencsétlenséget a 150 000 ordító rajongójával, és véletlenül azt mondtad, hogy mit tegyünk ellene. Nem tudom, észrevetted-e. De most én azt gondolom, hogy nem kell semmit se tenni ellene. Az Aria van, a 150 000 ember van, a kortárs van, és nem 150 000 rajongó ordítja a verseket, megolvassa a szövegeket, hanem az olvassa, aki tudja. József Attilát se vásároltak, annak idején nem olvasták a korabeli divatos lapokat, vagy nem divatos lapokat. Tehát az irodalom az sose volt igazából tömegkultúra, és hát lássuk be végre, hogy ne is legyen az. Nem szabad az legyen. Engem fölkértek, hogy annak idején 2-3 év, hogy elemezzek repszövegeket. Hivatásból elemezzek repszövegeket, egy Repcinca című műsor, vagy sorozat, és egy csomó videó megjelent a YouTube-on, és ilyen 30-40 000 nézettsége van egy ilyen kis filmnek. Nekem nincsenek illúzióm, ebből a 30-40 000-ből egy kurva olvasó nem lesz, vagy néző nem lesz, repelő nem lesz az én közönségem. Természetes, hogy nem lesz, mert ezek a világok egymás mellett élnek. Amíg annak idején a mi ifjúságunk idején a szöveg volt a fontos, hogy mit mond a Bródi János, meg a Dusán, meg az Adamisen, meg ezek, tehát a szövegforradalma volt. Ebben a pillanatban nem a szöveg, nem az irodalom, nem a kimondás forradalma zajlik, hanem nem tudom, valami egészen más forradalom, és ezek az emberek, ez a 150 000 ember feltétlenül fütyül arra, hogy mit ordít, csak az a lényeg, hogy együtt tudjon ordítani. Tehát hozzá kellene szoknunk ismét ahhoz, hogy az irodalom az nem, az a mandarinoknak a játéka. Tehát a néhány tucat embernek, sok tucat embernek a magánügye. Hogy aztán ez fenntartja a folyóiratokat, vagy nem tartja fenn a folyóiratokat, azt nem tudom. Ahogy a komoly zene se általánosan élvezett használati cikk, tehát a komoly zenét is nagyon kevesen szeretik, az képest, hogy mennyien hallgathatják most már, ugyanígy az online szövegeket is olvashatják, de olyan méretekben nem olvassák, gondolom, amilyen méretekben próbáltak kínálatot nyújtani. Szembe kell nézni azzal is, hogy a printlapok válságba kerülnek, egyre másra hallatszik, hogy ez is megszűnik, az is megszűnik. Ennek a következő lépés nyilván az, hogy a könyv is megszűnik, a szép irodalmi igényességgel megírt könyv, mert ez logikusan következik egyik a másikból. Ez is elképzelhető, meg az is elképzelhető, hogy az a pár száz nyugat olvasó ugyanúgy megmarad most kortárs olvasónak, vagy nem tudom, Alföld jelenkor forrás olvasónak. De az, hogy ezt a fajta összehasonlítást soha nem fogod megtenni, vagy nem lehet megtenni, amit mondtál, azt én azt gondolom, hogy ez egy álom lenne, hogy a 200 ember a 150 000-rel szembe megy, és elsodorja őket. Mint kultúra harcosai, zászlókkal a kezükbe, és dárdával a hónok alatt. Szóval legyünk tisztában azzal, hogy szélmalomharcot vívunk a közoktatásban, reménytelen a helyzet az, hogy bennünket segítene meg az oktatás. Az egyetemek, ahogy láttam, szétválnak, és politikai pártok mellett, vagy politikai oldalak mellett rendeződnek el maguk az egyetemi
vonulatok is következésképpen, hogy az irodalomban is létezik két oldal, az egyik oldal utálja a másikat, a másik oldal utálja az egyiket, nem ismeri az egyik oldal a másikat. Ugyanez van az egyetemeken is, vagy tanítjuk ezeket, vagy nem tanítjuk ezeket. Ilyetén módon nekünk sajnos most már az oktatásban sem kell reménykednünk, vagy szabad reménykednünk. Nagyon, nagyon rossz a helyzet. Mindenki a saját civil kurázsia mentén próbálja elhelyezni magát. Szerintem, hogyha tisztességesen akar az irodalomban létezni, nincs ilyen, hogy közös. Nincs több ilyen, hogy közös. Még akkor se, hogyha ti közösségnek gondoljátok a kortársat. Szeretem a kortársat, mindig adok a kortársnak, ha van anyagom, de a kortárs is reménytelen helyzetben van szerintem. Maradj! Adok mikrofont, vagy ilyen felvezetés után. Hát részben egyet kell értenem Tiborral, hogy mi írók nem nagyon tudunk mit kezdeni a lájkokkal. Hát hogyha erre gondolok, a lájkokra, meg a kattintásokra, akkor legszívesebben lehúznám magam a WC-ben, mert hát ez nem, így valóban nem lehet írni, hogyha az ember az arra sandít, hogy pláne egy számára távoli idegen nemzedéket meghódítani, hát ez egy író számára nonsens. És ilyen szempontból én is azt mondom, hogy hát folytatom a partizán harcomat az egyszemélyes csapatomban, és élek, ahogy tudok, írok, ahogy tudok, a többi az nem az én dolgom, viszont mélyen átélem, hogy egy főszerkesztőnek és egy folyóirat szerkesztőségnek ez gondja. Hát, mert azért el kell adni a lapot legalább annyi példányszámban, hogy meg lehessen kapni a támogatást. Ebben a tekintetben azt gondolom, hogy hogy Attila tanár, egyetemi tanár, nagyon erőnyös, valóban jó, hogy mi annak idején a régi szerkesztőség próbáltunk kapcsolatot létesíteni egyetemekkel, akkor ez egyáltalán nem sikerült, egyikünk sem tanított egyetemen a szerkesztőségből, és ez a véletlen szerencse, hogy az Attila tanít, ez meg is látszik a lapon, a kritikai rovat például sokkal elevenebb, mint más lapoknál, akiknél nincs meg ez a kapcsolat, és hát ez mindenféleképpen bővíteni és ápolni lehetne. A másik dolog, amit viszont az online felületnek mondanék, de nem csak az online, hanem a papír alapú lapra is vonatkozik, hogy most egyre többet találkozom azzal, hogy mutatványokat küldenek a levelező listára az adott számból, az új számból, és mondjuk például nekem ez jól jönne. Én nem mindig megyek föl a kortárs online-ra, de hogyha megkapnám a levelező listán valamelyik kiemelt cikket, fényképpel, vagy egy nagyon rövid párszavas interjúval, akkor az bevonna. Úgyhogy azt hiszem, hogy ezt a lapnak érdemes lenne követni, ezt a mintát, ezt tényleg azt hiszem, hogy bővíteni a kortárskört. Praktikus tanácsként ezt tudtam kihagyalni. Egyébként pedig azt hiszem még nagyon jó forma az interjú. Azt mondjuk, akkor nevesítem, a kolozsvári Herikonnál látom, hogy mindig, ha megkapom a kolozsvári Herikont, akkor elolvasom az interjút. Az nagyon, nagyon jó műfaj az interjú. Egyáltalán a személyesség az talán, bocsánat Attila, de a személyesség talán jobban vonzza az olvasót, mint a tematikus szám. Néha, hát egy bizonyos kört a tematikus szám is természetesen, de úgy általában és folyamatában
az, hogy személyesíteni az olvasóval a kapcsolatot egy-egy ilyen szerző kiemelésével, személyes megközelítésével, ezt azt hiszem, hogy meg lehetne még csinálni. Köszönöm. Egyetértek mindennel. Én erre akarok jelentkezni. Egyébként van ilyen hírlevél folyamatunk. Semmi, ez természetes, igen. Hát itt jön a kérdés, hogy miért nem tudunk eljutni olyanokhoz, akik érdeklődnek is, hogy megkapják a lehetőséget, hogy feliratkozzanak. Szóval a szélmalomharccal teljesen egyetértek, itt nincs más lehetőség, de én úgy gondolom, hogy a szélmalomharcot is a butulás, a középszer és a nívótlanság ellen kell viselni, tehát hogy akkor is, hogyha ebbe elbukunk, és nyilvánvaló, hogy elbukunk, akkor se lehet más feladatot kitűzni. Tehát, hogy igen, ez van, ezt próbáljuk, nem gondolom azt se, hogy hatalmas sikerekkel fogjuk megugrani ezt a, nem tudom, akadálypályát, de azért egyelőre még nem adjuk fel a dolgot, és próbálunk kitalálni valamit. Az biztos, és a csapatmunkára visszatérek kicsit, hogy közösség van-e vagy nincs, hogy azért, ahol van közösség, ott könnyebben fognak tudni reagálni a kihívásokra együtt. Például most erre, hogy valami módon egy folyóirat szerkesztőségnek szerintem át kell alakulni szellemi műhellyé. Tehát tényleg szellemi műhely, a belül párbeszéd van, ez kifelé is tükröződik, ilyen-olyan módon reflektálni egymásra, írni ilyen-olyan rövidebb, hosszabb szövegeket, és akkor az már mindegy, hogy ez papíron vagy az online térben jelentkezik, legyen meg ez a központi mag, aminek lehetnek különböző felületen, különböző platformokon kisugárzásai, és ehhez viszont jó, ha sokan vagyunk, közösség vagyunk, és az még jobb, hogyha közösségnek tekintjük magunkat, és meghallgatjuk a másik embert, és valamilyen módon párbeszédbe tudunk kerülni egymással. Itt most persze legyen ez a hiúság 2 perce még, 1 perce, hogy azért a visszajelzések alapján én úgy gondolom, hogy megvannak a szekértáborok, de egyelőre például a kortársra sokan úgy tekintenek, hogy azért adnak, nem csak te, mert neked illik, tehát hogy tőled kötelezően elvárjuk sokokból, de mások is, akik korábban esetleg nem annyira akartak, mostanában küldenek szöveget. Tehát, hogy azt az elképzelést sem szeretnénk feladni, hogy a magyar irodalom az egy nagy közösség, és egy nagy közösségnek vagy hatalmas, nagyon sokszínű és igen gazdag, és egyébként igen kiváló produkciója. De hogy mi mire vagyunk büszkék, erre térjünk rá itt a végén, és akkor én arra gondoltam, hogy legyen először Mara, aki felolvas, és utána Tibor. Imre még jelentkezik valamire, akkor mondjad, nehogy beléd maradjon. Igen, mert van egy nagyon fontos dolog, amit ki ne hagyjunk semmiképpen, mert elhangzott itt ugye, hogy nincs közös nevező, és hogy mennyire elválnak itt a különböző csoportok, közönségek, meg mindenféle. Nekünk van egy optimista felvetésünk, hogy van egy közös alap, hogy van igény a gondolkodásra, vagy legalábbis arra, hogy valahogy egy picit az igénytelenségen és a szellemi sivárságon túllépjünk. Ez az igény ugyan csekély és kevés, de hogy van egy közönség, akit vagy megtalálunk, vagy nem találunk, de legalábbis mi minden esetre megjelenítsük magunkat, elérhetővé tegyük magunkat, és ezért mi azt tettük fel, hogy a szerzőink bármiről írhatnak, jelent meg nálunk cikk Barbie filmről. Például. Mert arról is lehet, az a cikk például arról szólt, hogy a márkafilmek kontextusában ez milyen műfaji hagyományba illik, és hogy ennek mik a különböző ilyen-olyan aspektusai. Tehát, hogy lehet erről gondolkodni, értelmesen gondolkodni. Azariáról még nem írtunk, de biztos arról is lehetne. De amúgy viszont meg különböző popzenei ilyen friss megjelenésekről van egy szerzőnk, aki ír kritikákat. Tehát mi írunk operáról is, meg barokk, nem tudom, francia barokk operákról, meg tegnap megjelent popzeneiről is, mert hogy ha arról lehet értelmesen beszélni, akkor mi ezt közöljük. És akkor ez az, amit nem szerettem volna semmiképpen kihagyni. Mi elindítottunk egy beszélgetés sorozatot, egy online beszélgetés sorozatot, egy podcastet, közös nevező címmel, tehát szándékosan ez volt bár nem tudhatta, de minden esetre ez volt a mi elgondolásunk, hogy van közös nevező, és hogy ezek a podcast adásaink is a legkülönbözőbb témákban, tehát háború, művészet, filmek most már, zene, az Omega gitárosával csináltunk interjút, tehát mindenféle témákat felvettünk, pont azért, mert hogy mi
azt szeretnénk megmutatni, hogy van értelmes, közös gondolkodás az online térben is. Hát, hogy ennek lesz-e közönsége, pár száz hallgatónk van általában, hát ha ez nő. Minden esetre ezek elérhetőek online, bármikor visszakereshetőek, hát ha egyszer berobbanunk, nyilván nem lesz stadionnyi közönségünk, de hát az sosem volt a művészetnek, irodalomnak általában nem volt. Vagy ahhoz nem tudom, hogy meg kell halni, és akkor utána. Jevtusenko és Wozniacki azért stadionban nyomták a verseiket. Az más kérdés, hogy odafigyeltek 2 ember vagy 3 ember a stadionban. Attila, téged erősítelek meg azzal, hogy a kortársnak valóban van egy ilyen középen szerepe. Ezt onnan tudom, hogy én már nem tanítok, creating writing-ot okítottak, ilyen creative writing-nak hívtam magyarul eddig, sehol. De vannak olyan fiatal alkotók, akikkel külön foglalkozom, ezt mentorálásnak hívják, és gyakorlatilag ők kivétel nélkül meg is jelentek már a kortársban fiatal alkotóként, főleg versekkel. Ami azt jelenti, hogy a kortársban, most téged dicsérlek, György, hogy a kortársban teljesen mindegy, hogy honnan jön a vers, hogyha jó a vers, akkor az előbb-utóbb meg fog jelenni. És én jó szívvel ajánlom mindig ezeknek a fiataloknak, hogy küldjenek a kortársnak. Részben azért, mert nagy esély van, hogyha jó verset írnak, megjelennek, csak ismeretlen is, és nagyon fontosnak gondolom. Mert a legtöbb lap azokat a fiatalokat közli, akik már lecsatlakoztak, akik leigazoltak hozzájuk, majdnem, hogy párttagsági könyvük van itt is, ott is. És ezt nagyon szeretem a kortársban, és ezt azért tartsátok meg, hogy az alap legyen, amelyikhez bármikor tud küldeni, csak a minőség a döntés, ezt azért tudják az emberek. Ez fontos. Én is még valamit hozzá szeretnék tenni az előzőkhöz. Én nem vagyok annyira pessimista, mint Tibor. A papíralapú írás termékek jövőjét tekintve, sem a könyv, sem pedig a papíralapú folyóiratot tekintve, mert hát az ember azt látja, hogy a legelvakultabb bloggerek is teljes erővel törekszenek arra, hogy megjelenjenek könyvben. És hiába van tele az internet versekkel, az igazi az, hogyha papíralapú folyóiratban jelenhetnek meg. Tehát azért az, hogy mérce, a könyv, az megmaradt, mert itt az irodalomnak a legnagyobb rákfenéje jelenleg az, hogy nincs szűrés, nincsen minőségi eligazítás, mert hiszen minden szöveg irodalomnak látszik. És ebben a tekintetben nagyon fontos, hogy ezek a ráfizetéses folyóiratok, amiket a kulturális vezetés nem győz gyűlölni, hogy ezek megmaradhassanak. Nem akarom lopni az időt, de ez nagyon fontos, hogy a printlapoknál terjedelem van. Én is voltam versszerkesztő 7 évig a Kortársnál, nem tudom hány ezer embert haragítottam akkor, és hány ezer ember utál azóta is irgalmatlan és kíméletlen és visszavonhatatlanul. De azt mondta a Szárazgyörgy főszerkesztő, hogy van 10 oldalad. És mondjuk, hogy ez 120 oldal egy évben, és van 10 000 költő, és van 100 000 kéziratod. De most itt gazdálkodik. Nagyon meg kellett gondolni, hogy mit közölsz. Az online az azt jelenti, hogy annyit közölsz, ahány fölfér, tehát végtelen mennyiség, terabájtnyi mennyiségű verset tudsz közölni. És ez azzal jár, hogy mindenkiben azt a tévképzetet tudja kelteni, hogy ő a legjobbak között van, mert fönt van, ott van, olvasható, elküldhető a nagymamának, meg a szeretőnek. A print az azért marad mindig fontos, mert ott tényleg az kerül bele, ami már nagyon-nagyon oda kerülhet, és ott mindenki kerül a minden. Tehát a szelekció utolsó mencsvár az irodalomban a print. A könyv már nem, mert bárki kiad könyvet, de a folyóirat még mindig, a printet folyóirat még mindig az utolsó szelektív rendszer, ami működik, és ha jól működik, akkor nagyon fontos szerepet tölt be, azt nem szabad lehet feladni. Köszönjük szépen, és akkor még tényleg egy kis ilyen keccs csinálóként, hogy miért érdemes olvasni a kortársat, bár akik itt vannak, ők mind olvassák.
de akkor megkérem Marát, hogy olvasson föl egy olyan részletet, amiben persze nyilván az önteltségem az nagyon nagy, hogy én biztatom állandóan, hogy írjon, és hogy ezt a kortársba tudjuk publikálni, ebben egy némi szerepet látok a magam részéről, de hogy olvassa föl ezt a próza részletet, ami szintén a kortársban fog megjelenni, és utána majd. A prózaírónak hálátlan, ez működik. Hálátlan a helyzete, mert a vers az olyan 4 perc maximum, és a prózai szöveg pedig egyszerűen több időt igényel, úgyhogy előre elnézést kérek, hogy ez legalább 10 perc lesz. Egy hosszabb novellának az első részlete. Ez a jövőben fog megjelenni a kortársban. A szakállas troll. Arról a pontról nyílik a legszebb kilátás. Ebben a hegyoldalba épült utcasorban a teraszokról, az emeleti ablakokból bizonyára még szélesebb a panoráma, de az üdülőtelepet járva csak is innen lehet belátni hosszan a völgybe, innen követhette a szem a települést északkeletről szegélyező sziklás, meredek hegyoldal folytatását, a hegyvonulatot, és a mögötte felpuposodó csúcsok rajzolatát. A völgy nyugatnak tartott, elsimult, feloldódott a távolban, ahol lebukik a nap. Derült időjárás esetén tündökletes sárga vagy vöröslő fény öntötte el a szem elé táruló völgyet, aranyban fürdött az utcának az a rövid szakasza is, amiről szó van, körös körül pedig sűrűsödött az árnyék. Itt, a maradék fényfoltban állt minden napnyugtakor a szakállas troll, mégpedig fél lábon, úgy, hogy a másik talpát a combtőhöz tapasztotta, vagyis a térdét oldalra kifordítva lábszárát felhúzta vízszintesen tartott combjához. Bő, rövid nadrágot viselt, s mivel sovány volt, egyetlen pipaszárlábon állva földbe szúrt bábúnak rélhette az ember. A bábú képzetet az is erősítette, hogy a fejét, mintha egy mesebeli óriásról illesztették volna vézna enyhén meggörbült törzséhez. A természet eleve aránytalanul nagyra méretezte a koponyáját, groteszk hatást keltett volna a dús, hosszú szakáll, a vállát verő és csimbókosan meredező ősz sörény nélkül is, de így, hogy a tetemes szőrzet eltakarta a nyakát, annak centiméterei is hozzáadottak a fejéhez, és persze körben a haj és a szakál széles, borzas sávja is. Így, ha nem bábúnak nézte az ember, mert teszem azt megmozdult, akkor meg olyan volt, mintha busóállarcot viselne. Állt az út közepén a lemenő nappal szemben, arcát kissé megemelve a szempilláin át szűrte át az eleinte vakító, majd egyre tompább fényt. Amikor már egészen ki tudta nyitni a szemét, mert a napkorong a horizont alá merült, még várt egy kicsit, megvárta, amíg a pír is eltűnik az égről, aztán gyors, pattogó léptekkel megindult az erdőbe, a sátra irányába, hogy elrendezze éjszakára, mielőtt beáll a sötét. Olykor a telep utcáinak valamelyike felé vette az irányt, mert egyik-másik söröszni összeülő férfi társaság eltűrte, hogy közéjük telepedjék. És szakállastról mindig tudta, hogy melyik háznál gyülekezik éppen egy efféle kompánia, pedig mindenki azt hihette róla, hogy se lát, se hall, és csak a csigákkal és a lemenő napkoronggal képes kommunikálni. Az ügyvéd úr este felé szerette megtenni napi egészségügyi sétáját, emiatt nem egyszer el kellett haladnia a féllábon áldogáló troll mellett. Gyalogosan könnyen ki lehetett kerülni, a hazatérő autósoknak viszont gondot okozott. Többen ugyanis az üdülőházak tulajdonosai közül innen is eljártak dolgozni, mielőtt a családjuk az egész szezont végignyaralta, nem is szólva a fiatalabb korosztályba tartozó állandó lakókról, hiszen immár nem nyugdíjas lerakatként működött az üdülőtelep. Az egykori tulajdonosok, akik néhány évtizede megvásárolták a telkeket, és kis dácsáikat jórészt saját kezükkel megépítették más, nagyobb szabású építkezéseknél megmaradt, vagy onnan elcsent anyagokból,
sorban meghaltak, vagy egyszerűen csak kiöregedtek a ház, a kert gondozásából. És eladogatták a birtokot, ahogy féltréfásan nevezték a tipikus kádárkori szerzeményt. A fiatal vevők azért költöztek ide, mert a távolságokat tekintve az agglomerációs övezethez tartozónak lehetett minősíteni a hegyek közé eldugott, néhány utcából álló települést. Kívül esett ugyan a hivatalosan agglomerációnak nevezett terület határán, ám csak néhány kilométerrel, és ekkora távolság az autósoknak igazán nem számít. A házakat átalakították, kipofozták, vagy egészen újakat építettek a helyükbe. A telep kezdett divatba jönni, és immár a drága autókkal furikázó, az üzleti szektorból érkezett ifjú háztulajdonosok kezdték reprezentálni a lakosságot. A korhadó faházacskák, a megrodjant téglavityilok pedig behúzódtak az erdei, párás levegőn szertelen vitalitással terebélyesedő díszfák, bokrok takarásába, a maradék idős őslakóval egyetemben. 4-5 autóst érintett csak érzékenyen szakállas troll lecövekelése az utca közepén. Ezek először szentségeltek, szitták a trollt, meg a kedves keresztanyja térgyét, persze nem ebben a szolid, familiáris stílusban, hanem ahogy az újabb generációk szókincsével szokás, de a legdurvább nyelvi fordulatokkal sem tudták trollt arrébb mozdítani, sőt, még csak egy jól eső veszekedést sem tudtak kicsiholni belőle, mert ő ignorálta a szidalmakat. Így hát visszatolattak, és következő alkalommal már másik útvonalon közelítették meg az otthonukat. Bizonyára volt közöttük olyan is, akiben megmoccant valami ősi tisztelet a szent őrültek iránt, és káromkodás nélkül tette meg a kerülő utat. Végtére az üzleti szférában is emberek dolgoznak, és lehetetlen, hogy ne akadjon közöttük is érző lélek. Egyik este az ügyvéd úrnak kedve támadt megállni pár percre a lehanyatló nappal szemközt. Szakállas trollt ez érezhetően zavarta, de szólni nem szólt, csak egy mélyebb lélegzetet vett, amikor az ügyvéd végre továbbált. Néhány nap alatt azonban mindketten megszokták a röpke együtt áldogálást, és ekkor az idős úr a vasalt farmernadrágjában, vasalt pólójában, öblítőszer és arcszesz illattal körüllengve meg is szólította az esőáztatta, rosszul száradó textilek savanyú bűzét és több hetes izzadság szagát árasztó erdőlakót. Jó ember, miért áll fél lábon? Mire jó ez? Az ügyvéd alkalmas időpontot választott a kérdezéshez, épp eltűnt az utolsó fénycsík is a láthatáról. A trollnak meglepően szép, mély hangja volt. Láttam egy filmben. Egy öreg maória állt így, úgy nézett ki, mint most én. Még a haja és a szakálla is. Tudom, mondta az ügyvéd kelletlenül, mert nem szeretett meglepődni, már pedig a troll válaszának kulturáltsága meglepte. Egyébként nem csak a maórik, általában a polinéz őslakók szokása ez, de mi jó van benne? A troll felhúzta és lejtette a vállát. Én is azért próbáltam ki, hogy megtudjam. A filmben azt mondták, hogy ezeknek az új-zélandi muksoknak a kultúrája a legrégibb a Földön létező kultúrák között. Olyat tudnak, amit mi már nem. Az ügyvéd 2 felfelé fordított tenyerét rázgatva sürgette a trollt, hogy hát akkor mi a fene az a tudás, amihez féllábon állva lehet hozzájutni. A troll az eltűnt fény után nézett. Nem tudom, uram. Először nehéz. Ide-oda inog az ember. Rájön, hogy milyen ügyetlen mondjuk egy madárhoz képest. Aztán megszokja, mert mindent meg lehet szokni. Tudja mit, uram? Próbálja ki. Az ügyvéd elmosolyodott, végignézelt vasalt farmernadrágba bújtatott vízszeres lábain, megrodjantotta a fémprotézis beültetésére rászoruló térdét. Jó ember, ha tudnám, milyen boldogan megtenném. A troll egy pillanatig elégedettséget érzett, lám van valami, amire ő alkalmasabb, mint ez a nagyképű öntelt alak,
aki előtt mindenki hajbókol itt a terepen, és a legbőszítőbb a kegyes jóindulat a pofáján, amivel viszonozza a drága ügyvéd uramozást. Ez tényleg azt hiszi magáról, hogy külön mindenkinél. Ennek mindenki csicska, még azok is, akikkel kegyeskedik szóba állni. Végtére az lett volna a rendjén való, ha az imént őt uramnak szólította volna, ahogyan illik és szokás, de nem. Neki ettől csak egy jó ember dukál. Hirtelen belenézett az ügyvéd arcába. Magának akkor se sikerült volna, amikor még fiatal volt, mert magát ez az egész nem érdekli eléggé ahhoz. Maga csak sétálgat, és sebesen elindult a sátra felé. Az ügyvéd utána szólt. Szép! Mi más volna? Csak ugyan szép. De hát egyik naplemente olyan, mint a másik. A szakállastról nem állt meg, de magában még sokáig forgatta, hogy mit lehetett volna válaszolnia az öreg úr kekeckedésére. Nem talált kellően frappáns választ, mert éppen azt nem tudatosította soha, ami odavonzotta az utolsó fényfoltra az isszó napkoronggal szembe. Az ugyanis csak egy érzés. Ő áll a földön. Egy föld nevű bolygó felszínén, amely lám forog hátrafelé, míg ő úgy látja, mintha a napkorong süllyedne egyre lejjebb. Ez a lassú mozgás, a kozmosz mozgása, ami éppen a jelen pillanatban is történik, mégpedig az ő szeme előtt. Az is szemmel látható, hogy ő a bolygójával együtt mozog elfele a naptól. Tehát ő maga is benne van a kozmoszban, pedig ezt ésszel csak tudni lehet, de nem lehet felfogni. Minek gondolna az ember saját tartózkodási helyeként a világűr csillagaira, amikor még az erdőből is csak pár négyzetméternyit lát át. De amikor a naptól való elfordulásával megmutatja magát neki a földgolyó, és egyúttal megmutatkozik előtte a nap is, és lelepleződik, hogy csak egy égi test. Ő, aki a föld porszemnyi helyén álló eleven földi porszem, a végtelen űr csillagrendjébe leshet be az univerzum teljes jogú porszemeként. Van-e, amitől létezőbbnek érezheti magát az ember? Apróbbnál apróbbnak, de létezőnek, akit némán, lassan és gyengéden visz magával a bolygónk, amelyet viszont egyre csak forgat és tovább sodor a kozmikus erő. Ezt szakállastról nem tudta megfogalmazni, még kevésbé tudta volna elmagyarázni az ügyvéd úrnak, és ha netán mégis az ügyvéd úr rákérdezett volna. Na de könyörgöm, minden este. Néhány felezőszönetet hoztam, de nem biztos, hogy valamennyit elolvasom, mert nem használok írásjeleket, ami írásban nagyon fontos, de amikor az ember olvassa a szövegét, akkor néha nem tudja, hogy mit olvas, és kinek a szövegét olvassam. Minden annak a függvény, hogy megy az olvasás. Elesett volt. Elesett volt, és rossz helyen keresett megoldást a gondjaira. Bár megszokta, hogy ne számítson senkire. A túlélés reflexeit nem tudta leállítani, vagy csak azt a vágyat, valakihez lehessen jó, hogy valaki számítson ő rá is. A látszat ellene szólt, hogy rend van körülötte. Akár esőben, szédítő zűrzavarban ázott. Ázott a szédítő zűrzavarban, persze esett. Esés közben szédült a maga körül a rendet, a látszat ellene szólt, nem számított senkire. Azért vágyott rá, hogy valaki jó legyen hozzá. A túlélés reflexei csak később állnak le. Számított rá, hogy gondjaiban egyedül marad, milyen szánalmas rossz helyen elesettnek lenni. Fáradt vörös borok. Csak tántorgott a létezésében. Hirtelen nem talált kisebb szavakat tanástalanságára. A boldogság paraméterét elvonták a szem elől az évek.
Mind fémesebb ízek a szájban, a vörösborok lassan megkeseredtek, megszomorodtak. Elvágyódott a furcsa és nagy birtokokra, a halódó leánderek közé. A leánderek közé vágyott, divatja múlt haldoklásokra, fáradt vörösborok között. Az ízek az évek fémesen szétkeveredtek, a boldogság paramétereit vonatozta el szem elől a tanácstalanság. Talán csak a kifejezhetetlenség miatt söpörte ki létezéséből a szavakat. Tovább tántorgott. Labirintus. A halálban egymagam leszek jutott eszébe, és a gondolat könnyűvé tette már-már derűssé. Minden labirintus végén ott áll a szörnyeteg, és nem kétséges a küzdelem kimnetele. Gyermekkor a kupolájára gondolt, az átverés, hogy fölötte megnyílnak az egek. Szédült, szavak helyett föld fordult ki a szájából. Szavak helyett földet hányt, amikor megnyíltak az egek fölötte. A papok átverték, mégis otthonra talált a gyermek a kupolát lakó szentek között. Küzdelme végeredményben senki számára nem volt kétséges. A labirintusok végén mindenkire a szörnyeteg vár, derűsen gondolt arra, hogy halálakor csak egymaga lesz. Köszönöm. Most mondhatom? Igen, köszönöm szépen Margitnak is, meg Tibornak is ezt a remek felolvasást. Egy picit sajnálom, hogy itt a mai este a menedzsment felé billent el, hogy lehet eljutni közönséghez, hogy lehet egy nagyon erősen megváltozott kommunikációs, kulturális közegben érvényesen működni tovább, holott jó lett volna az irodalomról magáról is több szó esik, hogy például most az egyik legnagyobb írónak, Szilágyi Istvánnak a kiadatlan regényét mi hozzuk, és folyamatosan az utóbbi években a kortárs reprezentálta, hogy úgy mondjam, Szilágyi István életművét. Ahogy előtte folyamatosan jelent volt Tandori Dezső, hogy már ilyen mágikus nevekkel minősítsem alapot, vagy Juhász Ferenc. Nem sok helyre adott sem Juhász, sem Tandori, sem Szilágyi István írást a kortársnak mindig, minden alkalommal. Ezek minősítik a kortársat. Ezért mondom, hogy engem különösebben, illetve minket, többes számban mondom, állandóan beszélünk ezekről a menedzsmentekről, de képtelenek vagyunk arra, hogy ezekből a belénk épült minőségi igényekből engedjünk. Mindig oda jutunk vissza, hogy csináljuk, ahogy eddig is lehető legjobban. A printet valóban kiszorul, de ahogy Tibor is mondja, Margit is, meg mindannyian mondják, legitimációt a print ad. Akár, hogyha 10 példányban jelenik meg egy lap, vagy valahány példányban, ezt néha írják is fiatal szerzők, hogyha lehetne, hogy legalább egyszer hadd jelenjen meg a kortársban, mert akkor utána már másutt is elfogadják. Visszajelzéseink alapján van egy mondjuk kortársdíjunk, amit most 1-2 éve nem adtunk át, mert még annyi pénzünk se volt, hogy átadjuk. Minimális összeggel ez a kortársdíj rangot jelent, hogy kortársdíjat. Nekem is van olyan díjam, ami minimális pénzzel, de büszkébb vagyok rá, mint arra, amelyiket adták, mint azt, amit a szakmától kaptam. Tehát itt az elhangzottakkal összegzéséképpen ugyanúgy fogjuk csinálni eddig mániákusan, nem fogunk engedni a minőségből, a legjobb szerzőket próbáljuk megszerezni, megpróbáljuk a fiatalokat menedzselni, és hogyha már bezárul minden út, akkor pedig egy szép emlékké fogunk átalakulni. Köszönöm szépen. Nem fogunk emlékké átalakulni. Tehát a dolog lényege az pont ez, hogy a minőség elv és az értékközpontúság az megvan, és az meg is marad. Ez tulajdonképpen nem is kérdés. Tehát ebben, aki figyeli a kortárs lapszámait, nem volt sem bizonytalankodás, sem kétség, sem bármiféle probléma. Még tulajdonképpen kérdésem merül föl. Nagyon-nagyon ritkán van olyan, hogy ne értenénk egyet abba, hogy mit kell érdemes közölni, mit pedig nem lehet közölni.
de ezzel így a feladat azért még ugyanott van, tehát hiába most a felolvasók is megmutatták, hogy milyen értékes, fontos, jó szövegek jelennek meg a kortársban, de szeretnénk nyilván, hogyha minél többeknek a tudomására jutna, és rájönnének, hogy ez tényleg fontos, és tényleg érdemes az irodalommal foglalkozni, képzőművészettel, minden művészeti ággal is. Tehát, hogy úgy gondolom, hogy itt talán nem is pont a menedzsment, hanem hogy érvényesüljön az érték a kultúrában, erről próbálunk gondolkodni, mint ahogy általában ez az MMA-nak is egy nagyon fontos központi kérdése, hogy a létrejövő értékeket azt közvetíteni is kell a közönség felé. Köszönöm szépen mindenkinek, hogy eljött ide, meghallgatott minket. Azért hoztunk pár kortársszámot, hogy vigyék haza, mert hogy hát akkor tényleg itt most a legkönnyebb hozzájutni, és akkor lehet otthon részesedni ebbe a sok értékbe és minőségbe. És remélem, hogy a következő rendezvényeinken is találkozunk, és köszönöm az MMA-nak is, hogy lehetőséget biztosított itt a bemutatkozásra az élő folyóiratest sorozat keretein belül, Vári Fábián Lászlónak természetesen, hogy meghívott minket, és akkor folytatjuk rendületlenül a szélmalomharcot, amíg bírjuk, és amíg meg tudjuk oldani még a lap megjelentetését. Köszönjük szépen!